Szó esett Bánkúti tanár úrnál a Pálos Antal féle közösségről, és Pálos Antal egy olyan kétfedelű beszédmódot használt ezzel az MKD-vel, hogy amikor kérdezték a börtönben, hogy mit csinálnak jezsuiták együtt, akkor azt mondta, hogy ez a MKD közösség, és az MKD ugye az a mindent Krisztus dicsőségére, ezt így fordította a börtönbe, mindent Krisztus dicsőségére, és amikor aztán kiderült, hogy itt miről van szó, ugye ez benne van a jezsuitai elmondatban, ugye, hogy mindent Krisztus nagyobb dicsőségére, és tulajdonképpen ezt fordította aztán át a meg kell dögleni szó hármassá, tehát volt egy hivatalos verzió a kommunisták felé, a mindent Krisztus dicsőségére is volt a saját használatra, a jezsuita belső használatra, hogy meg kell dögleni. Itt kötném hozzá a mostani szekciónkhoz a fonalat, hiszen a keresztút kezdődik, és a keresztútnak a forrása tulajdonképpen ez a 3 betű, és ennek a kifejtése történik a meghívott tudós kollégákkal. A mostani szekciónak a vezetője dr. Szilágyi Csaba, aki a Pázmány Egyetemnek a docense, meg kérem, hogy akkor vezesse.